egyből itt a chat. Úgyhogy, ha minden igaz, és a YouTube is úgy akarja, akkor már megy is a live, és élőben vagyunk. 3 perc múlva kezdődik a kis update. Remélhetőleg. Igen, YouTube-on is megy szépen a dolog. Addig is kommentekre fogok válaszolni, amíg várjuk az embereket, és várjuk, hogy elkezdődjön a műsor. Ezzel mindig el vagyok maradva, és közben már tesszük ki a videót is, úgyhogy nem sokára az is publikus lesz, szerencsére. Ennyi idő után is mindig elfelejtem, hogy hol kell nézni a kommenteket, de már megvan. Közben azért az OBS-t is figyelnem kell, hogy aki bejön, annak köszönjek, és ne gondolja azt, hogy egy paraszt vagyok, vagy bármi hasonló. Innen is nagyon szépen köszönöm a kommenteket, legyen szó bármelyik videóról, vagy streamben. Minden kommentre igyekszem válaszolni, előbb vagy utóbb. Nézzük, mit nyújt nekünk a drágalátos Xbox. Persze, mindenhol lehet játszani, hogyha van Xbox termékünk, legyen szó PC-ről, Xbox-ról, Xbox Cloud-ról, meg bármin, amin megy az Xbox. Ilvias Komois. Jövő inkább gyere fel DC-re. Éppen gyere. Miért épp rosszalkodik a kislánya? Nyilván RT3-at, vagy RR3-at, vagy mi az?
Nem mindegy, úgyis meg vannak számlálva a napjai. Ha mit kell grindolni? És tényleg, még mindig nem vettem ki a izét. Az most legalább eszembe jutott. Kiveszem, hogy a Nightbot ne küldözgessen chatre boldog karácsony üzeneteket. Lehet azt már nem kellene. Welcome to this world first look at Forza Horizon 6. I'm Torben Oert, Design Director for Forza Horizon, and I can't wait to show you what the teams at Playground Games and Turn 10 have been working on. And I'm Don Arceta, Art Director for Forza Horizon. Amint megtalálom, hogy ezt hol kell kivenni. And now we're taking you to the place we've wanted to visit for a very long time. Japan. We designed a campaign that really focuses on your journey. You don't start as a superstar of the festival or a racing champion or even a rookie. You'll start out as just a tourist in Japan. Your first goal is to join the Horizon Festival by completing the Horizon qualifiers. After that, you'll rise through the ranks, unlocking wristbands as you complete races in faster, more exciting cars. At the end of each round, you must prove you're ready to move up by completing spectacular events to unlock your next wristband. Igen, ezt kicsit fentebb veszem, mert Horizon showcases and our át new volt állítva. Horizon Rush events, where you show off your skills on thrilling obstacle courses, like this one at the docks in Tokyo City. When you finally earn your gold wristband, you get access to Legend Island, an exclusive region of the world with unique events, Na most már jó a hang. and areas to explore, and that will be a true accomplishment. Throughout that journey, all of Japan outside the Horizon Festival is yours to explore at your own pace. So, szeretnél búcsút mondani a moderátori rangodnak, Csabi? Japan is the ideal location for our biggest, most exciting game yet. Full of beautiful landscapes and stunning contrasts between elvileg rural and félből is urban, lesz. modern and traditional. This is our largest map, full of verticality, diverse biomes, seasonality, and breathtaking driving Na, hogy Dávid legyen az egyedüli elevated by moderátor. Japan's unique car culture. So we knew from the start that we wanted to deliver the most compelling and authentic game possible. To help us create those experiences in-game, we sought out advice and insight from people who've lived with Japanese car culture their entire lives. As someone who grew up in Los Angeles and Tokyo, both cities known for car culture, I developed a passion for cars early. I've also worked extensively supporting creative collaborations between Japanese and Western video game studios. Over the course of production, I had many conversations with the team about the nuances and the details of Japanese culture and how to reflect these in Forza Január Horizon végén 6. boldog karácsonyt As an kívánni a bot. example, when we discussed naming options for the player home at Tokyo Docks, we discussed the building number, picking 7 and 8 because those two numbers are considered fortunate in Japan. Hogyha a régi Forzákat nézed is, azok is milyen gyönyörűek. Nanakorobi yaoki, which means never give up. When our team builds a Forza Horizon game, we focus on the essence of the place, what makes it special and unique. Lehet moderátor nélkül marad. Our team traveled to Japan to Mind a capture kettőt reference kibaszom. for everything. Egyik fogyatékos, másik politizál. Photogrammetry of trees and geology, scans of roads and buildings, and things as simple as water kick-up and the way fallen cherry blossoms respond to passing cars. From these references, we then work to capture the soul of these places, adapting it for Horizon's open-world gameplay. And since Japan is home to driving experiences unlike anywhere else, that process begins with the roads. Inspired by the C1 Loop, Ginkgo Avenue, and mountain passes, like Mount Haruna and Bandai Atsuma.
Then we layer in the details around them, creating a world where every road leads to discovery. Mondjuk itt csak autókázni, nem is versenyezni, hanem tényleg az csak, hogy járkálsz a városokba. Mencsélszek hány város kap majd? We work to create a city where every road, every corner, and every shortcut is fun to drive and a delight to explore. Seasonal change in Japan is dramatic, and these changes are widely celebrated in local culture. We've captured that in the game so that you'll see those changes reflected in the world around you as you explore. 2 óra. That sense of exploration is at the heart 2 órán át tudják togatni a Forza, meg a Fable-t, elvileg 3 játék lesz, de majd meglátjuk. Mascots and more, all tracked in your adventure journal. Japan's car culture is one of the reasons we've been so excited for this location. And Forza Horizon 6 will feature more than 550 cars at launch. Those cars will have new body kits. Több mint 550 autó lesz benne már megjelenéskor. We've also fully overhauled our roster to be better balanced across all performance classes, from D to our és az így alaphangod 550. Kemény. We've improved how each car is affected by the world. For example, with new cosmetic tire wear, so each car responds authentically as you rack up the miles on those iconic Japanese roads. With more cars on day one than ever before, we've also created new ways to expand your car collection as you explore. Parked on driveways around the world, you'll encounter our new aftermarket cars. Pár év múlva ez már 800 plusz lesz. And include some extremely rare and unique cars to show off in your garage. Ja, amúgy tényleg az kell, hogy a We're not just bringing classic jutalomrendszert but also showcasing some of the newest, most exciting cars in the world. And Forza Horizon 6 cover car is one of them. Hogyha tényleg nem az van, hogy nagyon könnyen ki tudod grindolni az összeset. GT is a race-derived road car that combines motorsport performance with road-going excellence. And our game is the ideal place to experience the most modern iteration. Meg ne az legyen, hogy már hamar ilyen late game autót tudsz szerezni, amivel kb. Végig tudod vinni a játékot, és kb. egy autó, ami all brought to life by new acoustic modeling technology, simulating the soundscape of the world. Ilyen kurva jól néz ki, úgyhogy és ez a hang. És úgy néz ki ennyire rohadt jól, hogy 1080-ban van a stream. Az ő streamjük is, meg az én streamem is. Hát ez még csak nem is a 4K. Ez nagyon beteg lesz. Including exciting Japanese artists, so you can choose your perfect soundtrack, whether racing, cruising, or drifting. And to complement the visual contrast of our map, Kb. Vegyél nekem egy 50-90-et. Én alapból a játék 4K-ba. Creating a rich and truly authentic world for you to experience. In Forza Horizon 6, you'll have new ways to shape that world with features that let you make a life for yourself in Japan. Our new customizable garages are the perfect place to do that. You'll find one of these at every player house, big enough for multiple cars, where you can freely decorate the entire space. And when you're done, you can invite your friends over to see what you've built. Ez igen. But the ultimate place to express your creativity is the estate. Saját autó. This mountain valley starts off completely empty and overgrown. Azt te mondta, hogy oda... Once you unlock it, you can build and decorate directly in the open world. Az korrekt. And anything you construct is Az korrekt. and visitable by Ez benne tartalom. Felépítesz magadnak egy saját kisvárost a hegyekbe. Forza Horizon being the open world driving game for everyone. We'll be carrying forward all of our accessibility features from previous games. We'll also be adding in new options like proximity radar for competitive players and auto drive for players who want to lean back and appreciate the world in motion.
Our major new accessibility feature is customizable high contrast mode, making the open world of Japan visually accessible to everyone. No matter how you and your friends play, you can customize Forza Horizon 6 so you can play together. Japan is world-renowned for its car meets, like Daikoku, and inspired by these experiences, Forza Horizon 6 will include new, open-world car meets. These are places where you can show off your cars and characters, download tunes and liveries, and even buy a copy of the cars you see. Then head out together to explore, where you'll find classic events like street races and our new Toge battles, iconic nighttime races down Japanese mountain passes. Mondjuk éjszakai versenyek Japánban. World than ever before, with new shared experiences like Horizon time attack circuits. These are seamlessly part of the open world, with no loads, no matchmaking, just a truly social experience with you, your friends, and the in-world leaderboard. Na, hogy tényleg kíváncsi leszek Playing rá, together mert is easier and more elég egy rewarding ilyen, than ever. is tudom, city builderes, Sims-es Forza mechanika. fans are incredibly creative, making Igaz, vagy everything nagyon from jó liveries lesz, to vagy race legyen events szar. and scenic locations to explore. To support your creativity, we've added the ability to start building from anywhere, as well as loads of other player-requested improvements, all of which are also available in the estate and the customizable garage. We also know you love to collaborate, so in Forza Horizon 6, we're making building fully multiplayer. In Horizon Collab, you and your friends can build anything you can imagine together. Na, tudtok csinálni haverokkal saját versenypályát. From everyone here at Playground Games and Turn 10 Studios, we hope you've enjoyed this first look at some of the new features we've been working on, and that you're as excited as we are for the game. We'll be launching on Xbox and PC on the 19th of May. If you're a Forza fan on PlayStation, we'll be welcoming you to Japan later this year when our PlayStation version is ready. For now, akkor though, stay tuned for more updates hivatalos, about the game még over the idén coming jön months, and konzolra thanks is. for joining us. We Mármint can't wait to see PS-re. you in Forza Horizon 6 Akkor nem várnak as we vele egy discover évet se, Japan hanem together. még idén megkapjuk. Valószínűleg ünnepi időszakra, ilyen GTA körüli megjelenés, bár hol van még a GTA. Ez mondjuk kemény, hogy ennyit se várnak vele. Mondjuk az előző, az 5-nek a sikereit elnézve. Simán megértem. Én nem értem, hogy ott az mi van. Azt mondjuk, hogy nem értem, hogy mi lesz. 皆さんこんにちは。ゲームフリークのゼネラルプロデューサー大森茂です。 Én még mindig attól vagyok ki, hogy még idén érkezik PS-re. ビースト・オブ・リンカネーションはかつてない新しい体験を作り出すことに主眼を置いたゲームフリーク独自の取り組みギアプロジェクトから生まれた新しい挑戦です。これまでもポケットモンスターシリーズのほかソリティバ、ギガレッカーなどさまざまなオリジナルゲームタイトルを世に送り出し常に新しいアイデアや世界観の構築に挑戦しています。ビースト・オブ・リンカネーションはまさに新しい体験ができるゲームです。遠い未来、文明崩壊後の汚れに侵食された日本、そして一人と一匹のアクション RPG というゲームプレイで構築されています。 Hát igen, a Ubisoftnál eléggé nagy problémák vannak, úgyhogy érdekes lesz. Kíváncsi vagyok, hogy a 27-es évet hogyan fogjuk kezdeni Ubisoft oldalról, vagy lesz-e még Ubisoft? ただ新しいゲームに挑戦したいという強い衝動もずっとあったんです。最初は黙々とそのゲームで得られる感覚を自分の心に問いかけることから始めていました。
世界観もキャラクターもゲームデザインも決めずに、ただどんな感覚がいいんだろうと探っていました。そうしているうちにぬくもり、頼もしさ、そして寂しさが入り混じったような感覚が最もしっくりきたんです。自分の心に反応しました。隔離された主人公エマとこの世界を一緒に旅していく誇りのある相棒クーもその過程で生まれました。és a társunk lesz. 水島からビースト・オブ・リンカネーションのコンセプトを聞いてとても興味を惹かれ、すぐに参加しようと心に決めました。長年ゲームフリークではポケットモンスターシリーズを通じて生き物やパートナーを描いてまいりました。しかし今回のプロジェクトでは過酷な世界を相棒と共に旅をするという体験を目指しています。汚れと呼ばれる寄生植物が蔓延している世界がかつての文明の背景を覆い尽くすほどまでに植物が生い茂った過酷な環境となっており、ダイナミックな移動が要求されます。このような経緯で地を張り自由に操ることのできる Hogy ez is rohadt jól néz ki, meg kreatív megoldásokkal kell közlekedni a プ pályán. ロトタイプも出来上がってきました。そしてそれがエマという人物のバックグラウンドとキャラクターデザインを形作っていったんです。これまでゲームフリークは動植物や自然と真摯に向き合ってきました。形状を自由に変えられて武器のように鋭くなりつつも美しい、そんな中核となるモチーフとして植物を選びました。ただ単に美しい植物を風景で表現するだけではなく、遊びにも植物を取り入れました。しっくりとくるモチーフを見出し、ゲームデザインとモチーフを紐付けることはポケットモンスターシリーズの開発を通じて培ってきた重要なステップです。モチーフが決まった段階でコンセプトアーティストの幸田一馬さんご協力のもと、この世界のビジュアルを形作っていくことにしました。エマとクーの姿を思い描いた時、自然に支配される世界の舞台として日本がぴったりだと考えました。日本の昔から続く山々に囲まれた自然豊かな風景と SF が入り混じった世界をエマとクーが歩く姿を自然にイメージできました。さらに植物をモチーフとした重要な存在として植物と動物が融合した生物でもある腐植体も出来上がっていきました。腐植体のデザインは当時私が注目していたデジタルアーティストの森田裕樹さんにお願いすることにしました。世界の舞台を作ると同時にエマとクーの物語を作り上げていきました。ストーリーの舞台は西暦4026年の日本です。はるか昔に発生した汚れという名の寄生植物の影響で人類の大半が消滅した後の世界です。エマは腐植体を借り、その汚れを自分の体に封じ込めることができるという特別な能力を持っています。Igen, ezt beszélték is Dávidék, hogy nagyon sok tímet kaszál most a Ubisoft. エマと彼女の相棒となるクーは日本の東の地で出会います。そのクーの目的がこのゲームの謎の一つでもあります。 Ugye nem is igazából nem értem, hogy mi a terv. Hát a régi játékokra úgy gondolják, nincs igény, szóval elkasszálják a remékeket. Folytatásra adnak ki, mert nem tudom miért. DLC-ket szintén nem adnak ki, mert nem tudom miért. Akkor mi lesz a terv? A jelentsék be, hogy bezárják az egész stúdiót a rákba. そのためにこの世界に存在する強力な腐植体 Kíváncsi vagyok, hogy a címek között, amik elvileg el lesz kaszálva, ott van a AC Backlog remake is. Bár arra még amúgy se kaptunk hivatalos választ, hogy egyáltalán készül-e. クーが戦う強力な敵です。腐植体は汚れを吐き、その巨体で世界を蹂躙していきました。腐植体の中でもひときわ大きい虫と呼ばれる存在は植物を操り自身の支配地域に汚れの森を呼び出します。
azt meg nem adják. Az a baj a Ubinál, a vezetőséggel, a családdal, aki birtokolja, hogy inkább belebuknak az egész cégbe, inkább bukja meg az egész cég, mint hogy kiadják az IP-t. 一方で魂は劣化してしまっていて暴走しています。 Ez már így köztudott, hogy úgy vannak vele, hogy inkább bukjon bele az egész, de ők nem adják oda az IP-t. 長い旅をサポートするブラッド、カグラであったり、あとはクナイというエマと同じように腐食体を連れた剣士とも巡り合います。とどめはきちんとさせる。 Hát az nem tudom, hogyan zajlik. Attól nem kapod meg az IP-t. Attól még be lesz védetlen. 例えばエマが敵の動きを見極め攻撃を受け流すと空に力がたまり開花技という強力な効果を持った技を発動できます。 Tényleg rohadt jól néz ki ez a játék is, de nem tudom, hogy ennek adnék-e... Adnék-e esélyt, hogy kipróbáljam milyen a harc, bár amúgy elég dinamikusnak tűnik. Elég jónak tűnik a harc is. Bár ez nekem olyan játéknak tűnik, amit így nagyon szívesen nézek, végignézem egyszer a gameplayt, utána így nem nyúlok hozzá. De persze, ha kipróbálnám, akkor biztos változna a véleményem. Hát azért nem kell félteni a Ubisoftot ilyen szempontból, hogy ezt ne tudnák kifizetni. Vagy hogyha nagyon szorul a hurok, akkor eladják fillérekért az IP-ket. De igazából tudtam már éppen szedik ki a pénzt mint állat a cégből, és megbukhat nyugodtan a cég. Ez a legnagyobb baj a Ubisoftnál, hogy a vezetőség gatya. ステレスだけで戦う人もいますし、常にエマで戦闘を仕掛ける人もいれば、空を先行させて戦わせる人もいます。エマと空でどのような装備でどのような霊奇跡と組み合わせて戦うのか、プレイヤーの皆さん次第です。皆さんがどんな可能性を生み出すのか、今はとても楽しみです。ugyanúgy fel tudod. はるか昔に汚れに追い尽くされた美しくも過酷な新たな世界。 Upgrade-elni, ugyanúgy lehet fejleszteni, ugyanúgy lehet neki adni fegyvereket, meg lehet, gondolom lesznek képességei is, lehet el is mondták, csak éppen arra a részletre nem figyeltem. De hogy így eldöntötted, hogy a main karaktered lesz erősebb, vagy pedig a társad, a kutyád. そしてプレイステーションでリリースされます。さらにビースト・オブ・リンカネーションは発売初日から Xbox ゲームパスでプレイ可能です。ぜひウィッシュリストにご登録ください。ゲームフリークが挑む渾身の新作、どうぞご期待ください。 Ennyit ér? Csak ennyit senkitől nem fognak kapni. 3-5 milliárd dollár. Mikor mindenki tisztában van vele, hogy problémában van az egész cég, és pénzre van szükségük. Szóval Beast of Reincarnation. És ez is érkezik idén nyáron. Úgy tök jónak néz ki. Ígéretes kis játék. Szóval, hogy ha megkapják a 3 milliárdot, akkor én már azon meglepődnék, hogyha esetleg úgy alakul, hogy el kell adják az IP-t. Oh, hello, I'm Tim Schafer, founder and studio head at Double Fine Productions, and this is Elsbeth Larkin, senior tools programmer and junior in-house ceramicist. At Double Fine, we try to take a little time every so often and create quick game prototypes. Anyone in the company can pitch a game idea, and we have a vote on which ones we want to try to make.
We forget the projects we're currently working on, basically get amnesia, and we do this for 2 weeks. That's a fortnight. And we build a few of these experimental game prototypes. We call this process Amnesia Fortnite. We've had all sorts of great ideas come out of this process. It's just like this clay. With a little bit of pressure and creativity, something interesting is created that wasn't there before. Our next game came out of Amnesia Fortnite. It's all about encouraging you to create with others, and then use what you create to destroy each other. Don't worry, it's easy to make a new pot if you're playing Kiln, our online multiplayer pottery party brawler. Tessék, mi ez a játék? Mi az, hogy multiplayer? We love to explore new and original ideas here at Double Fine, alongside last year's Weird But Show Game Keeper, featuring surreal and dreamlike exploration. Kiln is the other side of that coin, bringing high-energy, expressive multiplayer action. Mit kell szépni, hogy egy ilyen játékot kitalálj? Én azt mondom, hogy nem kreatív, meg nem ötletes, de hogy... Mi történik? Szerintem komoly szereket kell fogyasztani ahhoz, hogy ilyesmi egyáltalán eszedbe jusson. Hát a Microsoft bevásárolt. As well as your relentless cruelty to anthropomorphized clay pots. I've spent my career as a concept artist, focused on coming up with unique characters and environments at Double Fine. But I also play a lot of action titles, which got me wondering, what would a game look like that included not just the cathartic element of destruction and action, but the equally cathartic act of creation I was familiar with as an artist? I stumbled on the answer one day. What better solution than a pottery wheel? We wanted to give players the ability to create characters out of any shape and to make sure that what you make has a charming, animated personality. You start off as a little helpless, naked spirit. You're not capable of much in this state. Thankfully, you are capable of manipulating clay, and a pottery wheel is the perfect place for the creation of a new body. Vagy egy kis szellemként kezdesz, és utána saját magad kell elkészítened szellemként egy vázát, vagy amit épp szeretnél, lehet épp bögre is, és utána azzal fogsz tudni majd harcolni multiplayerben más emberek ellen. And abilities with its capacity for carrying water into enemy territory. Here, you'll navigate through the environment with your team's unique creations. Avoid or destroy incoming enemy warriors. And of course, fill your pot up with water to ultimately douse the enemy's kiln and win the game. Got him once. Now keep at it. With Kiln, we wanted to give players what we know they've always wanted from Double Fine. A best-in-class pottery sim, of course. With this strange concept came lots of design challenges, though, because it's a game about pots that have to transform into bespoke ceramic warriors. We had to figure out how to make an art tool, a character builder, and a loadout system all together, while keeping the whole experience approachable for anyone, not just pottery masters. After many iterations balancing simulation with arcade-like simplicity, we landed on a design that lets you feel like a master potter who can easily make any pottery shape you could dream of, even if you've never seen a potter's wheel. It's weirdly satisfying. Miért nem játszol vele? Lehetsz váza is, nem muszáj köcsögnek lenned. The sculpting tools and controls to make sure anyone can pick it up in seconds. Refine it with sponges, shapers, and straight edge tools to get specific and make it yours.
Jó, akkor leszel bögre. You'll notice the game recognizing the different shapes you've made. It'll automatically detect when you're shaping things like cups, vases, bowls, and many more. Kíváncsi vagyok, hogy So that means we had to ask ourselves, if I was a mennyire vase, and lehetsz this vase benne that I just made kreatív. was now my body, what can I, as a vase, do? Every pot and kiln needs to have a core set of moves fit for a warrior. To run, jump, attack, and roll. They also must have moves fit for a pot to fill up with water and then splash that water out. Each shape has its own unique way of performing these moves. And because your shape matters, the animation team has taken on a challenge of bringing those different pot shapes to Akkor life valamilyen in szinten surprising ways. In addition to limitálva these kell core lenned, moves, each hogy shape also mit has its own alkothatsz, hogy special attack, minden interakció which működjön refers to me the egymással. most fun and over-the-top moments in the game. Cups popping popcorn, bottles turning into swords. Hát te törd el a köcsögödet, és akkor nem kell úgy köcsögöt csinálnod, te köcsög. Plates flinging pies. Everyone's shape is doing something different and exciting. De amúgy meg lehet, hogy nem kell újra csinálnod. Lehet, hogy As you fight over the water on the battlefield and try to valamit extinguish your opponent's kitalálnak rá, kiln, hogy egy ilyen alapköcsögöd you'll have to legyen, pay attention to each map's unique hogy mondjuk nuances. ha már egyszer elkészítettél egyet, Our akkor mantra azért of shape lesz matters egy ilyen carries over preset, into our maps. amit We újra és újra meg specifically tudsz designed our csinálni maps to könnyedén. integrate with how you choose to play and what pot you choose to play as. Meg So you'll hát see igen, things ott like van benne secret valami tunnels that only fit random certain gomb size is. pots and pathways that are Valami only random traversable with generátor. certain shapes. You'll fight on fractured, floating pieces of ancient history. Ez egyre jobban Like an tetszik nekem ez a ancient game. Greek nightclub, fit for Dionysus. It's even got a dance floor. Navigate Athena's giant Megyünk strategic táncolni war a map, köcsögökkel, Csabi. inflating sponge warriors with water to rearrange the battlefield to your advantage. Egyre jobban imádom ezt a Fight in the játékot. Egyptian god Set's dingy punk venue, complete with a mosh pit where only one pot can emerge unbroken. Leverage your unique creations. Köcsög Battle Royale. Everything from your size, your capacity to carry water, your speed to cross the battlefield, and other choices you can make to Jó lenne ez a define how játék, you csak want to sok approach benne a your playstyle. köcsög. Do you want a team full of large cups, maximizing your dousing potential? Go back down, baby! Or a team of tiny ninja saucers ready to quickly smash up anything that gets in their way? Or a unique combination you've discovered that balances power and splashability? If you're skilled enough to end up at the enemy kiln with lots of water, you can unleash a powerful super splash ability that does tons of damage and makes the kiln vulnerable to further attacks, letting you and your team dunk on the enemy kiln to either win big or turn the tide and make a comeback. And that is how it's done. At the end of a round, the cycle of creation and destruction loops around again, and now you're back in the wedge, a multiplayer lobby where you can hang at the wheel and make something cool with your friends. You've just earned XP points and chips from battle. Now you can load up on art supplies and expand your pot-making options. I think of the game being so much about the fighting, but when people play it, they just want to create all day long. Our decoration system was designed to support your creativity. As we did with the design of the sculpting process, we looked to the pottery studio for inspiration. We found ways to translate the experience of adding spouts, lids, and handles, as well as glazing to kiln. Every design choice we made ultimately serves the goal of enabling a near infinite range of possibilities. We can't wait to see what your favorite designs are. It's all about my pizza party themed small jug. It becomes a drill that can dive under enemies, and it pops up with a special delivery of destruction. I love a medium jug, a simple handle, a 2-layer watermelon glaze, and I'm ready to bring the good vibes into the chaos. My favorite is the large vase. It has a UFO-like animation, and it's great for team defense and protecting your bricks. Hands down, the best pot shape is a small bowl. It's perfect Igen, for konkrétan ez egy Rec Room, vagy Roblox, vagy Fortnite kreatív hub, csak köcsögökkel. Ez nem Battle Royale, ez köcsög Royale.
The decorations really make it shine. A curved elbow spout, cupid Különböző spandrel, some spiked játékmódokkal. charms, a rainbow glaze, and one butt sticker. You can't go wrong with butt stickers. My favorite pots? Use the absolute most material possible to make the biggest pots possible. I call it tiny. Whichever pot you decide to create, whether you're a budding artist or a seasoned gamer, you'll be fulfilling your pottery power fantasies when Kiln launches in spring 2026 on Xbox, PlayStation, and PC. This is just the beginning of the pottery party, regular updates throughout the year with expanded decorations, new activities and game modes, and much more. Creating is more fun together, and we'd love your help sculpting this experience. Be on the lookout to throw down with fellow Double Fine fans and join the Double Fine Action Insiders for an even earlier look and a chance to play in our closed beta very soon. You want me to say it 5 times? That's mean. Am I supposed to? Okay. This game is called Kiln, an online multiplayer pottery brawler. Online multiplayer party brawler. I'll never do it twice. Okay, I can do it again. Hát igen, de mostanában volt utoljára Rekrum. Online multiplayer pottery party brawler. Szegénnyel azóta a Hellet Lovas játszottam. Nem tudom, mostanában megint TFT-zik racsni. Legalábbis annyit látok csak, hogy nyomja a TFT-t. Hi, welcome to Playground Games, where I'm thrilled to share our very first deep dive into a game we've been making here for a really long time. Sok emberrel még a Rekrum is vicces lenne. Na és most jön a Fable. És akkor valószínűleg ez lesz az utolsó cím. Abból kiindulva, hogy 3 kisikon volt, és eljutottunk a harmadikhoz. Gondolom ez lesz az utolsó. Sejtettem mondjuk, hogy egy ilyen 50 perc lesz kb. Ilyen 1 óra max. Fable is Playground's first open-world action RPG, and we couldn't be more proud to be carrying on the work of the legendary Lionhead Studios, the original creators of the franchise. And although our game is a new beginning, I think what we're making is really faithful to the spirit of the classic Lionhead trilogy that we all love. At the heart of our game is a simple, recurring question. What does it mean to you to be a hero? Our game is about choices and their consequences. It's packed with action, drama, British humour, moral dilemmas, and quite a few chickens. All of this combines in a fairy tale which could only be Fable. Most melyik volt előbb? A csirke vagy a troll? In classic Fable fashion, you begin the game as a child, growing up in the sleepy rural village of Briar Hill. It's here that in a moment of extreme danger, your heroic powers first emerge, and we discover that you are Albion's first hero in a generation. But not long afterwards, disaster strikes, and the people of your village, including your beloved grandma, are turned to stone by a mysterious stranger. Suddenly alone in the world, you'll set off on an adventure which will change Albion forever. Venturing out into the world is a huge moment, because this is Albion like you've never seen it before. Idyllic rolling hills, magical forests, bustling villages, sleepy hamlets, oversized vegetable patches. Hát igen, Csabi. Kell venni egy Xboxon. And because our Albion is truly open world, for the first time, És you'll akkor be able to explore tudod this rich Fable. and detailed world seamlessly, with the freedom to go where you want from early in the game. Ezek ha Xboxos lennél, utána ugyanígy hisztiznél azért, hogy úristen, God of War csak PS-en van. Jó, most már nem, de csak PS-en volt. Úristen, azzal mindig játszottál volna, de nem tudsz, mert nincs PS-en. Nobles and commoners, royalty and criminals. You'll spend plenty of time here during the game as you discover the secrets of the Heroes Guild and its reclusive guildmaster, Humphrey the Golden. In the north of Albion, you'll find mountains, Ja, persze, hogy késik. craggy Ez coastlines, egyértelmű volt, hogy késni fog a spooky konzolgeneráció. marshes, and the bleak, windswept city of Bloodstone.
Sőt, a Steam Machine is valószínűleg késik. Vying for power and uncover the secrets of the sinister but extremely well organized Cult of Shadows. Sőt, nem tudom, hogy ez mennyire csak pletyka, de már olyasmiről is szó volt, hogy ilyen DIY módon készítenék a következő, vagy hát nem a következő Steam Machine-t, hanem a Steam Machine, hogy RAM nélkül is kapható lenne, és akkor te használnád a saját ramodat, ami már van neked. De hogy tudnál venni RAM nélküli modellt is. Mert nyilván nem akarják túl drágán adni. Skin tone, tattoos, and scars. So the hero you play represents you. But as well as your appearance, you can be the hero you want to be through the way you play, through the skills and abilities you learn, and through the weapons you use. Just like the classic trilogy, heroes in our game fight with a combination of strength, skill, and will. Seamlessly blending melee and ranged weapons with magical abilities gives us style-weaving combat. Allowing you to show off your personal playstyle against single opponents and large groups of enemies alike. Majd tényleg annyira jó, a Fable annyira hangulatosnak tűnik, hogy kellene játszani vele. And executing stylish finishers. Swap to your ranged weapon to bypass enemy guard and deal with troublesome flying enemies. And of course, you'll be able to unleash your powerful spells to both manipulate and devastate your opponents. We're excited to be bringing back some fan-favorite adversaries for you to fight. Akkor nincs mese, venni kell egy izét. Egy Xbox-ot. And we're adding brand new enemies too, like this fearsome cockatrice, a giant fire-breathing chicken. Each enemy family is different, with their own weaknesses to exploit and defenses to overcome. Fable-t lehet gépen játszani, vagy az csak Xbox-on olyan szinten exkluzív? De az oké, hogy Xbox title. But there's more to being a hero in Albion than fighting. So much more. Honnan veszed, hogy jön PS-re? Régi Fable-re gondolom. The normal, everyday stuff which happened when you interacted with the people of Albion. For me, what I remember most vividly are the inhabitants of Albion, and the things you can do with them, or to them. The crazy thing about the classic Fable games was that in the middle of a sprawling RPG was almost a complete other game, where you could just mess around with the villages and townsfolk. And we've built that same experience in the middle of our game too. Mondjuk, ha végre nem úgy fog kinézni az Xbox, mint egy kis hűtő, akkor még talán arra is gondolkodok rajta. Romancing a villager, getting married, having kids. Fancy a date? Perfect. You can get to know me better. Buying another house. Hát amúgy. Buying every house in Albion. Kíváncsi leszek, hogy ki merik eladni PS-re. Getting rich. Marrying a bunch more people. Megmeri ezt lépni a drága stúdió. And this game within a game is unique to Fable. It's systemic, interconnected. Bár engem már az is lesokkolt, hogy ráadásul még idén jön. Nem is az, hogy jön jövőre. Mondják, hogy oké, jövő májusban megkapjátok. Nem, még idén. There are more than 1,000 of them, and every single one is unique. Each of them has a name, a role, a daily routine, and their own personality. You could follow any one of them for a day and just watch them live their life. Mondjuk, hogyha tényleg ezt csinálják az összes IP-vel, akkor kb. Az a legjobb megoldás, hogy van egy PS-ed, meg van egy PC-d, és akkor konkrétan minden könyvtárat elérsz. De is már olyan, hogy exkluzív. PS-en azért még pár címet érdemes játszani. Maybe the bed they sleep in is in a house you own, because you're the landlord. Or maybe their bed is on the street because you evicted them. All right,
Oh, it's you. You're awful. Annyira alatt jól néz ki. Annyira jól eltalálták a környezetet. Mondjuk ehhez értettek mindig is. Morality has always been super important to Fable. That tension between good and evil underpinned all of the original games. And morality is central to our game too. But we have a slightly different take on it. For us, morality isn't black and white. There are lots of grey areas. And importantly, morality is subjective. No two people see things exactly the same way. And that's how it works in our game too. Everything you do earns your Csabi, mit szólsz? Eladjuk mind a ketten a PS-t. Veszünk belőle Xboxot. Szokja magát a Sony. Yeah, we get it. You're rich. Veszünk Xboxot, megveszik a Fable-t, megyünk csirkéket rugdosni. And they will always tell you why. Although, usually from a safe distance. Öreg, hogy még achievement is van rá. But the people of Albion will, loudly. Imbecile. Your reputation is created by the choices you make, and you are going to make a lot of them. Big choices, little choices, moral choices, and some choices that will actually change the landscape of Albion for the rest of your game. We call this idea, your choices change the world. Let's give you an example. Early in the game, you'll meet a character named Dave, an egotistical gardener in a rural village who discovers a magical growth formula. He accidentally turns himself into a giant and becomes a big problem. It'll be your job to deal with him, and ultimately it will be your choice whether to kill him or to spare him. If you kill him, his giant corpse will lie on the farmland just outside of town for the rest of the game. And that is going to affect house prices. It will also affect what a lot of the villagers think about you. Especially Dave's sister. De befolyásolja majd, hogy ilyen árakon vehetsz házat. What does being a hero mean to you? Már konkrétan mindenre is hatással van a döntésed. Ezt tudom. Mert csak azért is, mert így konkrétan ki van zárva az, hogy két ugyanolyan végigjátszást végig tud nézni. Vagy kétszer ugyanúgy tud végigjátszani a játékot. We're making this for Fable fans just like us, but also to introduce Fable to gamers who've never played the series before. It's been great to finally tell you a little about the game we're making. There'll be much more to share as we get closer to our launch. I'm excited to tell you today that Fable is coming to Xbox, PC, and PlayStation in autumn 2026. Na, akkor összejön minden platformra. Legalábbis nem minden platformra, de Xbox, PC és PS. És akkor ezt így egy rövid 55 percben összefoglalták? Igen. This is a multiplayer party brawler and is just as much about the act of trading with your friends as it is fast-paced competitive destruction. Japan's car culture is one of the reasons we've been so excited for this location. Forza Horizon 6 will feature more than 550 cars at launch. さまざまなスキルを組み合わせることで独自のプレイスタイルを作っていくことができるんです。 Úgy érzem, annyi ideig ült a babérjain, ha drága át a Sony Interactive, hogy az Xbox kezdi átvenni a helyét. Vagy hát, értsétek jól, a Microsoft kezdi átvenni a helyét. Jönnek a AAA címek Xbox oldalon, és valami olyan hosszú távú projektet csinálnak már évek óta, ami szépen, de nagyon kényelmesen és nyugodtan meggyalázza a Sony-t. A Sony meg úgy van vele, hogy hát néha kiadunk egy AAA címet, és így köszönjük.
Köszöntem szépen, játsszál a régi játékokkal, ami már megjelent PS4-re, de vedd meg a PS5-öt is, nem sokára vedd meg a PS6-ot is, új címeket nem adunk ki, de legalább a régi játékokkal játszhatsz. Guys, the developer direct, we just saw 4 games, one of which was a surprise, 3 of them we knew ahead of time. And I think we have to start with Fable. I want to go to our resident Brit on the panel, MC Fixer. Jó, itt már szerintem semmi érdekes nem lesz, csak ők itt négyen beszélgetnek ezekről a címekről. De ez egy olyan röpke 50 perc volt, amit alapvetően elvárnék a drágalátos Sony-tól is, de a Sony-tól nem kapjuk meg. Fable-nek a látványvilága gyönyörű, a sztoria biztosan kiváló lesz, maga a játékmenet is valószínűleg rohadt jó lesz. A fightra én nem tudok panaszkodni, így amit látok belőle, szerintem az is élvezetes lesz. Az, hogy ennyire tudod befolyásolni a környezeted, a kapcsolataid az emberekkel, az egész világot formálni, azzal, hogy milyen döntéseket hozol, az szerintem szintén rohadt jó, és nagyon nagy lehetőséget ad újrajátszásra, hiszen 2 ugyanolyan végigjátszás az igazából nem lesz. És hát a Forzát azt meg nem kell szerintem túlmagyarázni, hogy nagyon eltalálták, és ez egy kihagyhatatlan zicser volt a fejlesztőknek, hogy kiadjanak egy Japánban játszódó Forzát. Több mint 550 autó, már day van, összejön PS-re, úgyhogy akinek nincs hozzá elég izmos gépe, vagy nem szeretne ezért Xboxot venni, de viszont ott van a PS5 konzolja az asztalon, annak csak várni kell egy kicsit, és a téli időszakra begyűjteni az összes szabit, mert ha csak nem csúszik, akkor jön a GTA, addigra már megjelenik PS5-re a Forza Horizon is, úgyhogy az egész téli hónapot át lehet kockulni szoba melegében, jobbnál jobb triplás játékokkal. Úgyhogy ez a rövidke kis stream ennyi is lett volna mára. Ja, amúgy nincs túl bonyolítva a fight, elég egyszerűnek tűnik, de közben mégis elég izgalmasnak tűnik Fable-ben a fight rendszer. Nem vagyok benne eléggé a Fable-nek a világában, a sztoriában, hogy tudjam, hogy az előzőben például mennyire volt jó a fight rendszer. De biztosan egy izgalmas játék lesz, és még az is lehet, hogy ránézünk majd, amikor kijön ősszel a játék. Valami randomról szól a sztori. Na jó, egy szó mint 100, holnapi nap folyamán is lesz stream, és az, hogy mivel fogunk játszani holnap, az legyen meglepetés. Arról volt szó, hogy megnézzünk új játékokat streamben, és akkor majd eldöntjük, hogy legyen-e belőle videósorozat, vagy ne. Bár biztosan lesz olyan játék, ami mindenképp végig fog menni videósorozatként, és nem arról fog szólni, hogy majd nem csak annyi lesz, hogy megnézzük live-ban, hanem végigjátszom, mert mindenképp szeretném, hogyha meg lenne a csatornán, meg lenne örökítve, úgymond. A dev update viszont nekem tetszett, úgyhogy találkozunk majd a holnapi live-ban, ahol remélem ugyanennyire fog tetszeni legalább az a játék is, mint a mostani dev update.
megnyomtuk, rövidebb, lazak és óra stream, úgyhogy legyetek jók, köszi, hogy itt voltatok, és majd a holnapi streamben remélem szintén találkozunk, úgyhogy mindenkinek további szép estét.